Hello mindenki, én Huba343 vagyok, és itt van velem Nazgul 505, Mario Karton vagyunk. Ja. És itt menni kell? Ja, így hogy kell kormányozni? Úgy, hogy dőlsz balra-jobbra. Ja, úgy. Jó. Én ebben nagyon ügyes vagyok, mert ma már ilyen 10-szer lettem első, egyszer második. Jó, én nem tudom, melyikkel kell vezetni, azt nem maradtam. Ez nem lesz rövid videó. Ez nem csak annyi, hogy egy futamot megyünk, sok futamot megyünk. Ja, most ez nagyon, az én is nekem ez így kezdő. Jaj, most belaggoltam még. Hát Dávid, a Nazgul most játszott először vele. Ja, én lettem az második helyezett. Na gyere Nazi. Melyikbe menjünk? Menjünk most erre a szivárványos dologra. Mi Ja, a az nem jó, az 5 kör. Akkor melyikre? Hungaroring, ez. Hol van a Hungaroring? Hungaroring? 2. 2, jó, én arra rámentem már. És na itt vagyok, azt akkor itt mi lesz? Nem tudom. Hungaroringba menjünk. Na, benn vagyunk. Én ezen a pályán még én se voltam. Ezen én se. Nem, mintha én lettem volna valamelyik ilyen, de nem is De voltam. szarul rajtoltam. És én jól rajtoltam. Én vagyok az első. Nem, mert itt vagyok mögötted. Jó, akkor mögöttem van egy ember. Azzal megyek. Tényleg? Ja. Előbb mentem 90-nel. És belaggoltam egy picit, 60-nal megyek. Nem már, te vagy az első hülye gyerek. De most miért laggolok be? És megint 50-nel megyek, ahol szakásos. Hol vagy? Ez itt hányan lehet menni összesen? Nem tudom. Mert én mentem 96-tal. Az nagyon felgyorsultam, akkor nagyon kemény voltam. Na, 96, na ilyenkor győzzetek le. 96, kisúdultam. És már megint behoztam. Na, itt vagy mögöttem? Nem is látlak. Ja, hát akkor én nagyon előre kerültem, csak egyszerűen véletlenül belementem a vízbe. Itt oldalt az egyiknél. Na, meddig megy még ez a futam? Nem tudom. Azért ez hány körös? Megnézted? Nem. Körös. Hát mert már én vagy a 20 000 körnél tartok. Hát leavézni kell. Jó, ne le a vész, mert most én vagyok az első. És 100-zal megyek. 100-zal? Én 60-nal. Szevasz! Mögötted. Mögöttem vagy? Igen. Már meg is előztelek. Húzzá innen! Aha. No. Nem vagyok noob. Jó van. Jegyezd meg! De szanyadik kör már, Istenem. Ezredik. 77, 800. De ne gyere már elém! Miért ne? Ne, hülye gyere. Most mindjárt beelőzlek az egyik kanyarnál. Hello! 98. 96. Hogy mész annyival, Szopki? Menj már! Hogy mész ennyivel? De a kanyarokban mindig behozok pár kilométert. Pár kilométer. Igen. Jó, így biztos megnyered. Na most viszont én nyerek. Nem fogsz. De megnyerem. De te hogy gyorsítasz fel 500-ra? Nem tudom. Nagyon keményen felgyorsítottam én is. 100.
Azzal megyek, no cső az. Cső az. 100. Menjünk 100-on. De hány körös? 77 darab. De tényleg leírtad? Megnézted, hogy hány körös? Menj már belőlem! Menj már belőlem! Kifelé, én megyek 100-zal. Húzzal innen. És most behozom a konyhát. Nem hozott be. Nem. Csak mindjárt megelőzlek. Itt nők a seggedbe. Fúj. Menj már! Itt vagyok, tényleg. De jó, a vízben mész. Yeah. Az gyorsítás! Én nem tudtam. Én. Menjünk 100-zal. Te hol vagy? Már messze. Messze földön, Európába. De jó neked. Yeah. Hát de jó, egy ideig tartottam. Na, ez hány körös? Nem tudom, lépjél ki. Lépjél ki te? Te lépjél. Most majd legalább megnyerem. Mert a kemények azok megnyerik. A hubafélék azok biztos, hogy nem nyerik meg. Aha. Te hol vagy? Messze földön. Le lehet valami. Hát azt csináltam. Jó van. De te már átmentél itt a mindenségben. Általán. Ne. Ja, de szarom ez a lag. Ja, most nagyon nagy lag van. Ez gondolom az eső miatt, meg a vidú miatt. Ja, de... Ja, nekem, de nem a szerver, néha megakad. Egyébként, ha bárki kérdezné a rangunkat, én MH vagyok, Dávid meg gyönyörű defa. Mi vagyok? Defa volt. Jó van. Megint megállt. De te hol Dávid, vagy? én kilépek. Hajrá! Jaj, nyertem! Dávid, megnyertem a játékot. Jó van. De hogy kell leavézni? Ott van a kezedben egy ajtó, Igen, és ezt lerakod. leraktam. Na, húzunk erről a szerverről. Na, hello mindenki, én Huba343 voltam, és itt volt velem Ankul 505, és a Mario Karton voltunk. Na, sziasztok! Lájkoljatok és iratkozzatok fel. Na, csá!